gyár mellett Ja. mekkora gipszdomb volt már? Basszam. Hát az beszarás. Néztem. Rendes gipszdomb. Minden. Aha. Hát nagyjából egy kicsit az erőműről, mert most végigmentünk az erőmű mellett, aki látta oldalra nézett, Szalagok mindenhol. szalagok is, épületek, nagy tornyok, meg egyebek, és ezekről is tudnék egy-két dolgot mondani, meg hát, hogy miért épp a gipszkartongyár van az erőmű mellett, az egy nagyon roppant érdekes tény. És miért? Ha elmegyünk oda, mindjárt elmondom. Jó. Jó? Ültél, most már leülnél. Ha ennyit csak van. Ez a kilátó. Csak hogy kicsit érdekesség. Ugye az egész bányászat itt az egész 1964. július 23-án vette kezdetét. Maga a vállalat, tehát az erőműnek a neve, az egy orosz űrhajós Jurij Gagarinnak a nevét vette fel 1968-ban. Mára már nem így hívják a vállalatot, viszont amiért elmondtam, mert a szobor, az űrhajósnak a szobra még mai napig a bejáratnál található. Na most egy kicsit magáról az erőműről. Ez az erőmű, ez Magyarországnak a legnagyobb széntüzelési erőműve, amihez hozzájárul, hogy ide csatlakozik valamelyes Magyarországnak legnagyobb naperőműve és 2 gázturbina is. De mindezt félretéve azért a legnagyobb teljesítményt azért a széntüzelésből hozza ki. Ami még érdekes, ugye, hogy mit bányásznak itt és mit nem, többnyire lignittel foglalkoznak. A lignit viszont a legrosszabb tüzelőanyag a fosszilisek közül. Erről ugye ezt be is akarják szüntetni, 2025-ig van engedély arra, hogy bányászanak lignitet, vagy hogy lignittel tüzeljenek, mert ugye egészen környezetkárosító hatása van, és helyette majd ilyen gázturbinákat akarnak behelyezni. Ezeket a futószalagokat, amik mellett is jöttünk, ezek végigmennek az egész részen, ugye bemennek egészen az erőműig. Ezeket láthattuk, most persze úgy néztem, hogy üresek, mert éppen most azt mondják, hogy ilyen nappal megy a munka, de gyakorlatilag ti is látjátok, hogy olyan nyugalom van, hogy most épp nem akarnak dolgozni, ma ünnepelnek. Tehát úgymond az engedély 2025-ig tart, aztán meglátják, hogy uniós pénz lesz-e, vagy nem lesz, vagy addig mit találnak ki, de ezek a haditervek. Na most eljöttünk, ott vannak a hűtőtornyok, ugye hatalmas hengerek, ugye látszódik, hogy ott jön ki a füst, az már pormentes füstgáz amúgy, elégetik a lignitet, és ugye ebből ugye ez keletkezik, de ez ugye nagyon, a lignitnek 1,5% a kén-dioxid. És ezt a kén-dioxidot kivonják, és ebből melléktermékként gipsz képződik. És azért is láthattátok, eljöttünk a gipszkartongyár mellett, az itonggyár mellett, a habacselőállítógyár mellett, ugye ez épült itt mellett ennek okán, hogy ebből ez a melléktermék. Na most a bányászatról. Marópárcsás gépekkel dolgoznak, meg szénkitermelő gépekkel. Most hát annyira ott vannak lent a gépek, nyilván nem amik a kamionok, hanem a gépek. Ezekből, hogy most ilyen nagyon picinek tűnnek, a legkisebb az 600 tonnás, a legnagyobb az 2300 tonnás súllyal rendelkezik. Ezeket a gépeket többnyire 1964 és 74 között gyártották, de van 2 olyan osztrák gép is, amit a 80-as években építettek, hogy hú, de nagyon fiatal gépek. De még volt bennük anyag. Na hát, de hát igazából ez a pár kilométeres távolságra bányásznak, van északi, keleti, nyugati bánya. Azt hiszem, hogy ez itt a déli bánya, ha nem hazudok, de ezt most pontosan nem tudom, hogy a lignitet bányásznak, először is el kell távolítani a föld felszínén a meddőanyagot, ezeket a kavicsokat, agyagokat, homokokat, hogy utána elérjék a hasznos földterületet, miután kibányáztak itt mindent, ami nekik szükséges, ott láthatjátok, vissza kell tölteni. Na most ugye láthattok lent kis tavacskákat, amik innen kicsinek tűnnek, amire lemennél, az egy hatalmas tó lenne. Ezek általában belvizek vagy esővizek, de többnyire belvizek. Mielőtt elkezdenék kitermelni a szenet a bányákból, már 3 évvel azelőtt elkezdik a területet vízteleníteni. Tehát a fedőrételből, köztesrételből elvonják a vizet, hogy utána egy búvárszivattyúval felszínre és továbbítani tudják, hogy ne legyen gond a bányászat során. Ezeket megpróbálják öntöző víznek újra hasznosítani, de hát nem mindig jön az össze. Hát ott öntöznek, ahol ők akarnak. Na most, ami érdekes, hogy ugye
Ezek a vizek, amik itt kialakulnak, egy ideig szivattyúzzák, amik bányásznak ezeken a területeken. Amikor befejezik ezeket a területeknek a bányászását, már nem feltétlen fogják kiszivattyúzni, ezért nagyon sok bányató alakult ki, mert visszaföljön a víz, nem szivattyúzzák ki, és helyette ezért tavak keletkeznek. Nagyon sok bányató van, 60-ban itt van a Sóderostó, Apszon az Apci tengerszemnél nevezett, az is egy bányató, de abból Magyarországon az elég sok bányató van, ezek miatt, mert visszajön a víz, amit ugye, mivel ugye ez a mély ponton van, tehát itt tud összegyűlni. Úgyhogy így nagyjából ennyit tudnék elmondani erről a részről. Köszi szépen! Egyébként ott megy lent pont egy dömpel. Pont nem ünnepel. Pont nem ünnepel. Te